még varnom és ki kell vágnom a középkereti erősítést, amit legutóbb fölragasztottam és úgy hagytam. Ez ugye egy öntapadós folt, tehát a varrás az elsősorban annyit szolgál, hogy ez a öntapadós ragasztás ez ne kezdjen el majd idővel fölhámolni. Itt úgy gondoltam, hogy nem érdemes összetett cikcakkal dolgozni, viszont szeretném ennek az ablakos foltnak a külső és belső oldalát is végigvarni, úgyhogy itt egy egyszerű 3,5 mm hosszúságú egyenes öltéssel fogok dolgozni. Csak az nem jó, hogy a tű az azzal kell, cérna az azzal kezdi, hogy kibújik a tűből. Egy hosszabb kilógó véget neki inkább. Vannak ezek az izgalmas fázisok, amikor az embernek egy komplett sárkányt kell átbüntetni a varrógépen, és ilyenkor egyzsinóros sárkánnyal dolgozva már megjátszottam azt, hogy sikerült egymás alá tennem két réteget, és aztán szépen összevartam a sárkánynak két részét egymással, és igyekszem odafigyelni és ellenőrizni. Így néz tehát ki közelről a középkereszti erősítőfolt egyelőre. Innen indultam a külsején a varrással, körbevartam egyszer, és aztán utána bementem a belső oldalára, és ott még egyszer az ellenkező irányba körbehaladtam vele, és majd ahol még valamennyire látszik az ezüst színű ceruzával készített bejelölés, ott majd még meleg vágással ki fogom vágni ennek az egésznek a közepét, hogy ott egy lyuk legyen a vitorlában. Közben azt vettem észre, hogy semmit nem számított az, hogy egy napig hagytam száradni a tapadós dakronnak a ragasztóját, és ugyanúgy, ahogy azt már máskor is tapasztaltam, ez a ragasztó, ez nagyon összetutymúzta a varrótűmet. Egy nagy gömbragasztó keletkezett rajta, és a tű szárán is vannak ragasztónyomok, úgyhogy mielőtt folytatom a munkát, ezt most megpróbálom egy kis denaturált szeszelinnel letisztogatni. Denaturált szesz pompásan oldja a tűnek a kékszínű jelölését, de azért a ragasztót is oldotta, úgyhogy semmi baj, ezzel a kékkel nem akarom összekenni az esetleges egyéb színű, világos színű dolgokat. A következő munkafázis az lesz, hogy a gerinc végén, a faroknál azt a szalagot szeretném fölvarni.
Ezzel kapcsolatban az újabb megvilágosodásom az volt, hogy amikor előkészítettem ezt a szalagot, akkor ugye szépen föl is ragasztottam őt a vitorlára. Ennél okosabb lett volna, hogyha először a tépőzárnak a borgos felét hozzávorrom a szalaghoz. Most már viszont nem akarom leszedni a két oldalas ragasztószalagot a vitorláról és újra bepozícionálni, hanem akkor egy kicsit kényelmetlenebbül rávarrom majd a borgos tépőzárat egy menetben a szalagnak a vitorlához való hozzávarrásával. Itt egy 3 mm-es egyenes öltést fogok használni, félrehúzigálom a szegélyzsigmort az útból, és elkezdem akkor a vitorlától távolodva a borgos tépőzárat a ponyvaszalagra rávarni. Most jön akkor a sárkány áthúzása a gépen. És akkor itt van az, hogy a tépőzárnak a horgas felét is hozzá kéne varni a vitorlához, és azon keresztül a ponyvaszalaghoz. Lássuk, ez milyen lett, itt eléggé nem szerette ezt a cérna, valószínűleg a tépőzár miatt eléggé meggubancolódott. De minden esetre úgy látom, hogy miután levágom a túljogó részeket, mindenhol meg van varva, mindenhol, ahol kell, el van varva, és nincsen megvarva sehol, ahol nem kellett volna. Kis ilyen összevartam a tépőzárnak a vitorla belseje felé eső részét, ahol majd a gerincudat kell átdugni, de szerencsére ott még időben észbe kaptam. Így néz tehát ki a gerincvég a sárkány háta felől. A tépőzárnak a horgas oldala az oda van varva alagútszerűen. Ezen végig keresztül lehet dugni majd a rudat. Alóla pedig kilóg a tépőzárnak a bolyhos fele, ami a fekete ponyvacsíkra van fölvarva, és a hátsó oldal felől nézve, itt a fekete ponyvacsík az hozzá van varva a vitorlához, és itt a végén a tépőzár az többszörösen el van varva. Itt ezen az innenső végén, itt nem tökéletes az átfedés, és a tépőzár széléig történő varrás az túlmegy a ponyvacsíkon, de mivel ott van egy mylar erősítés is, ezért ez a varrás a vitorlát nem fogja szerintem túlságosan gyengíteni. A legaprólékosabb
varrás az az orrnak a mindenféle irányú elvarrása, az orr erősítésnek a felvarrása lesz. Ehhez van egy ilyen részletes útmutató, ami rajta van, hogy hol, milyen irányba, hányszorosan ide-oda visszafelé érdemes haladni, hogy itt meglegyen az orrerősítés is, meglegyen a két belépő éli merevítőnek az alagútja, és meglegyen a gerincnek az alagútja is. Ezt megpróbálom graficeruzával rá rajzolni a ponyvára ezeket a hozzávetőleges vonalakat, hogy hol kéne haladni a varrással. És akkor így néz neki a megvarrott orr a orrvarrási tervhez képest. Nagyjából sikerült, nem mondom, hogy borzasztóan szép lett, különösen a hátoldalán, ott ezen a sok és erőteljes réteganyagon keresztül varrógép elég nehezen dolgozik, és a hátoldalon néhol meggubancolódott egy kicsit a szál, valamint abban reménykedem, hogy itt ezeken a részeken, ahol majd még be kell jönnie a merevítőnek, a belépő éli merevítőnek ide az orrba, remélem, hogy itt eléggé szélesek ezek az alagutak, és nem azt kellett volna esetleg csinálnom, hogy a belépő éli erősítésnek a vonalán kívül, és nem pedig egy picit azon belül varrok. Ezt sajnos majd csak utólag fogom meglátni. A varrási műveletek ezzel készen vannak. Most már csak a melegvágások vannak hátra, méghozzá a mindenféle vastag, nehéz és ragasztós anyagoknak a melegvágása, ami biztos, hogy mindenféle kellemetlen gázokkal fog járni, különösen a PVC alapú kamionponyva vágásánál lehet számítani egészségkárosító melléktermékekre, de remélem, hogy a alapos szellőztetés ezt az egyszeri alkalmat viszonylag biztonságossá fogja tenni, és remélem, hogy működni fog mindez melegvágással.
A páka az már egy ideje melegszik, beállítottam 450 fokra, ami a legforróbb, amit ez a páka tud, és amíg folytatja a melegedést, addig ide a középkereszti erősítőhöz a eredeti kivágó sablont, azt föligazítom egy kis ragasztószalaggal, hogy ez ne mozduljon el vágás közben, és a belső peremét körül tudjam vágni a pákával, a melegvágóval. És azt gondoltam, hogy magán a sablonon kívül még egy vonalzóval is segítem, hogy hol menjen a vágás, és talán így kevésbé fogom a sablont megpörkölni. Az annyi célt fog szolgálni a sablonnak az ott léte, hogy egyrészt egymáshoz képest nem mozduljon el semmi, másrészt pedig, hogy a sarkoknál ott pontosan meddig mehetek el a melegvágóval, azt fogja nekem jelezni. Most anélkül, hogy a kartonsablont levenném a vitorláról, lássuk, hogy át vannak-e vágva a rétegek. Át vannak vágva a rétegek. Meglesem egy kicsit, hogy sikerült-e azt megcsinálni, amit reméltem, hogy a meleg vágás az összeforrassza egymással ezeket a rétegeket. Úgy látom, hogy igen. És remélhetőleg a varrást se túlságosan cincálta el a melegvágó. Sablont is jól hozzáforrasztotta, de azért ezt le lehet ügyeskedni róla. Máskor a belső oldalnak a körbevarrásánál érdemesebb lesz egy kicsit távolabb menni a jelöléstől, mert nagyon közel van most ez a varrás a vágás vonalhoz. Minden esetre tragédiának nem tragédia, mert a ragasztás is egyben tartja ezeket a rétegeket, valamint a melegvágóval való forrasztás is. Az orrnak ezeket a túllógó csücskeit, az orrnak a fülecskéit kéne még levágni, de mielőtt ennek neki megyek a melegvágóval, azért teszek egy próbát, hogy a múltkori varráspróbához használt dupla réteg kamionponyvát, azt hogyan bírja a melegvágó, illetve ők hogyan viszonyulnak egymáshoz, mi gőzölök belőle, és egyáltalán átvágódik-e, vagy pedig nem érdemes ezt csinálni, hanem egyszerűen ollóval vágni. Az biztos, hogy ronda fehér füst vagy gőz száll föl belőle, amit nem szívesen lélegzek be. Viszont a vágás maga az jól néz ki, és szépen össze van forrasztva, úgyhogy ezt én meg fogom kockáztatni az egész orron.
Miután eltávolítottam ezt a levágott csücsköt, még egy picit itt a pálkával megsimogatom, hogy jól össze legyen forrasztva. A pánkát pedig hagyom bekapcsolva még egy kicsit, hogy jól leégesse magáról mindezeket az anyagokat, aztán majd ha kihűlt, akkor szerintem meg is pucolom a végét. Ha már itt benne vagyok a füstölésben, akkor még igazítok egy kicsit ezen az utolsó vágáson, mert nem igazán tetszik nekem a szöge, ami bekerült. A vitorla ezzel elkészült, remélhetőleg minden részlet és minden varrás rendben van. Megtörténtek a melegvágások is, bevágások, behúzások, úgyhogy most már a következő munkafázisban a váz összeállítására fog sor kerülni. Kajoti mester vitorla varrási lépésekről készített röpke gyors felsorolásában ennél a pontnál már csak 2 lépés van hátra, a végső ellenőrzés és a örvendezés. A végső ellenőrzést azon túl, hogy én menet közben igyekeztem ellenőrizni a dolgokat, csak úgy fogom tudni megcsinálni, hogy ahogy készítem el a vázat és próbálom össze a darabokat, akkor majd észreveszem, hogy követtem el valami szarvashibát a vitorla varrásánál. Az örvendezést viszont természetesen nem szeretném kihagyni, mert akár hogyan is fog végül elsülni ez a varrási projekt, azért jó dolog, hogy most idáig eljutottam. Úgyhogy éljen a leendő sárkány, egészségetekre! Ebből az epizódból azt a tanulságot vonhatom le, hogy az Abino cérna nem a legmegfelelőbb, vastagabb vagy öntapadós anyagok varrásához. Hiába ajánlja a sárkányos webshop, ahonnan vettem, amikor egy szűk lyukon kell áthúzódnia, akkor ez a cérna elkezd megsodródni, ettől felpöndörödik és összegubancolódik. Azóta vettem magamnak Serafil cérnát, amilyet a komoly emberek használnak a sárkányvarráshoz, és meg kell, hogy mondjam, sokkal elégedettebb vagyok vele. A következő epizódban elkezdem a váz elemeinek az összeállítását, bár amint az majd kiderül, igazából a vitorla sincsen még teljesen készen. Addig várjatok türelemmel, és persze ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.